Az amerikai történelem során az utolsó eset, amikor a nemzeti adósság ki volt egyenlítve, 1835-ben volt, miután Andrew Jackson elnök bezáratta a központi bankot, a Fed jogelődjét. Valójában Jackson elnök teljes politikai programja a központi bank bezárására épült. Egyszer kijelentette, az arcpirító erőfeszítés, amellyel a jelen bank a kormányt irányítani próbálja, előzetes figyelmeztetés legyen minden amerikai állampolgárnak, hogy ne dőljenek be a csalásnak, amit ezen intézmény állandósítása vagy egy másik hasonló alapítása jelent. Sajnos az üzenet nem maradt fenn sokáig, és a nemzetközi bankárok 1913-ban egy másik központi bankot hoztak létre, a Fedet. S amíg ez az intézmény létezik, az állandó adósság garantált. Láttuk, hogy a pénz adósságból keletkezik, kölcsönök útján. Ezek a kölcsönök a banki tartalékokon, a tartalékok betéteken alapulnak. Ebben a résztartalékra épülő banki rendszerben minden betét a saját értékének közel 9-szeresét hozza létre, leértékelve a meglévő pénzt, és ezzel áremelkedést okozva. Mivel a pénz adósságból születik, és a gazdaságban véletlenszerűen kering, az emberek szem elől vesztik az eredeti adósságot. Az egyensúly hiány miatt az emberek kénytelenek versenyezni a munkáért, hogy elég pénzük legyen a megélhetésükhöz. Akármennyire is értelmetlennek tűnhet ez a rendszer, még mindig van egy dolog, amit kihagytunk a számításból. Ez az az eleme a struktúrának, ami lerántja a leplet a rendszer valódi arcáról. A kamat intézménye. Ha a kormány pénzt kölcsönöz a Fedtől, vagy egy ember pénzt kölcsönöz egy bankból, azt mindig a felhalmozódott kamattal együtt kell visszafizetnie. Más szavakkal, minden egyes dollárt, ami létezik, kamatostól kell visszafizetni. Azonban, ha az összes pénz a központi banktól jön, és a kereskedelmi bankoknál kamatokkal többszöröződik, és ha az úgynevezett tőke csak a pénzügyi ellátórendszerben keletkezhet, akkor hol van a pénz, ami a kamatot fedezi? Sehol. Nem létezik. Ennek következményei pedig megdöbbentőek. A bankoknak visszafizetendő pénz mindig több, mint a forgalomban lévő pénz. Ezért állandó az infláció a gazdaságban. Folyamatosan új pénz kell, hogy azt az állandó, a rendszerből fakadó hiányt fedezze, aminek oka a kamat. Ez azt jelenti, hogy a fizetésképtelenség és a csőd szó szerint a rendszer része. Mindig lesznek szerencsétlenek, akik a rövidebbet húzzák. A székfoglaló játékhoz hasonlóan, amikor a zene véget ér, valakinek nem jut szék. És éppen ez a lényeg. A rendszer folyamatosan a bankok kezére játsza az egyének javait. Ha képtelen vagy kifizetni a jelzálogot, elveszik a tulajdonod. Ez különösen akkor felháborító, amikor rájössz, hogy a fizetésképtelenség természetes jelenség a résztartalékra épülő banki rendszer miatt, és azért is, mert a pénz, amit a bank neked kölcsönzött, jog szerint nem is létezik. 1969-ben Minnesotában volt egy tárgyalás, Jerome Daly ügye, aki megtámadta otthonának elárverezését, melyet a bank foglalt le, amelytől a kölcsönt a vásárláshoz felvette. Azzal védekezett, hogy a jelzálog, mint szerződés, mely közte és a bank között létrejött, feltételezi, hogy mindkét fél rendelkezik törvényes értékkel. Jogi nyelven ezt ellenértéknek hívják. Daly értelmezésében a pénz valójában soha nem is volt a bank tulajdona, mivel a semmiből keletkezett a kölcsön létrejötte során. Emlékszünk, mit írt a modern pénzügyi mechanizmusok a kölcsönökről? Kölcsönnél fizetésígérvényt fogadnak el, hitel ellenében. A bank tartalék alapja nem változik a kölcsön folyósításától. A betétek azonban új értékkel járulnak a teljes bankrendszer betéti állományához. Más szavakkal, a pénz nem a bank meglévő vagyonából származik. A bank azt egyszerűen kitalálja, semmit nem adva hozzá saját tulajdonából, csak a papíron vállalt elméleti kötelezettséget. Az ügy folyamán a bank elnöke, Mr. Morgan is felszólalt. A bíró személyes feljegyzésében ezt írta. A bankelnök elismerte, hogy a Feddel együttműködve hozta létre a pénzt és a hitelt,
melyek csak könyvelési tételekben jelennek meg. A pénz és a hitel akkor jött létre, amikor a bank azt létrehozta. Mr. Morgan beismerte, hogy semmilyen törvény nem adott erre nekik jogot. Törvényes ellenértéknek kell léteznie, és azt kell felkínálniuk. A bíróság megállapította, hogy nem volt törvényes ellenérték, és ezzel én egyetértek. Költőjén hozzátette, csak Isten tud a semmiből valamit létrehozni. E tények alapján a bíróság elutasította a bank keresetét, és Daly megtartotta otthonát. A tárgyalás tanulsága óriási. Amikor pénzt kölcsönzünk a banktól, akár jelzáloggal, akár hitelkártyával, a pénz, amit kapunk, nem csak hogy nem valódi, de törvénytelen is, ami érvényteleníti a szerződést. A bank sosem rendelkezett a pénzzel, mint tulajdonnal. Sajnos az ilyen jogi értelmezéseket eltitkolják, figyelembevételüket mellőzik, így a javak folyamatos áramlása az állandó adósságjátéka mellett tovább folytatódhat. Ez elvezet a végső kérdéshez. Miért? Az amerikai polgárháború alatt Lincoln kikerülte a magas kamatú európai bankkölcsönöket, és azt tette, amit az alapító atyák javasoltak. Létrehozott egy önálló, független és adósságmentes valutát. A pénzt zöldhasúnak hívták. Az intézkedés után röviddel egy belső dokumentum keringett privát brit és amerikai bankérdekeltségi körökben. A rabszolgaság a munkabirtoklása és ezzel a gondoskodás a dolgozókról. Ezért az európai terv az, hogy a tőke fogja a munkaerőt irányítása alatt tartani azzal, hogy a béreket ellenőrzi. Ezt a pénzt feletti uralommal lehet elérni, a zöldhasúval ezt nem tudjuk megtenni, mivel nem tudjuk uralni azt. A Fed által vezérelt résztartalékrendszer, mely logika a világ legtöbb bankjában működik, valójában a modern rabszolgaság rendszere. Gondolj csak bele, a pénz adósságból keletkezik. És mit csinálnak az emberek, ha adósságuk van? Elmennek dolgozni, hogy kifizessék. De ha a pénz csak az adósság útján jöhet létre, hogyan lehet a társadalom valaha is adósságmentes? Sehogy, és éppen ez a lényeg. A vagyon elvesztése miatti félelem, a kétségbeesett igyekezet a fennmaradásért, az állandó adósság és infláció a pénzügyi rendszerben, valamint az az elkerülhetetlen hiány, melyet a soha vissza nem fizethető kamat hoz létre az, mely életben tartja a bérrabszolgaságot, amiben milliók tapossák a mókuskereket, fenntartva egy olyan birodalmat, melyben csak a csúcson lévő elit profitál igazán. És végül azt kérdezed, kinek is dolgozol valójában? A bankoknak. A pénz bankokban születik, és szinte biztos, hogy oda is jut vissza. Ők az igazi mesterek, az őket támogató vállalatokkal és kormányokkal együtt. A fizikai rabszolgaságban az embereket elszállásolni és etetni kell. A gazdasági rabszolgaságban az emberek magukról gondoskodnak. Ez az egyik legszellemesebb csalás, amit valaha társadalmi manipulációra kitaláltak. A rendszer lényegében egy láthatatlan háborút folytat a lakosság ellen. Az adósság egy fegyver, mellyel nemzeteket hódítanak meg és tartanak rabszolgaságban, és a kamat az elsődleges muníció. Amíg a többség hanyagul elsétál a tények mellett, a bankok a cégekkel és a kormányokkal karöltve folyamatosan tökéletesítik a gazdasági háború taktikáit, új bázisokat hozva létre, mint a Világbank vagy a Nemzetközi Valutaalap, és létrehozva egy újfajta katonát. A gazdasági bérgyilkost.